Sziasztok, kedves emberek! Én Csand vagyok, és itt vagyunk a Minecraft Pocket Edition világában. És most, igen, ez a legelső videóm ezen a csatornán. Van több csatornán is, de ezen a csatornán ez a legelső videóm. Ez a sorozat, ez ilyen Survivor sorozat lesz. És Survivorben fogunk élni. Igen. Na hát akkor kezdjünk is bele. Könnyedén lejöttem a vízből. Megmondtam melyik házban lakok, de előtt ezt megmondtam, hogy nézzétek, ma elszettem. Ezt ebből a házból szereztem. Ez a Kovács háza. Ja igen, az új Minecraft frissítésből már lehet üzletelni a falusiakkal. És gyűjtenem kell még egy kis búzát, hogy versek egy. Honnan van kenyerem? Honnan van kenyerem? Ja, tényleg tudom már. Megy le a nap fenébe. Gyűjtök egy kis búzát, és utána arra futok az ágyba. De előtte kell szerezni a kis, hogy hívjátok. Mondok már bárányt ágynak. De mivel most nincs több bárány közelben, vadászunk bárányt. Csak még tudjátok, enni is kell azért, hogy megölkezetelnek. Hajj meg! Hajj meg! Hajj meg! Hajj meg! Hajj meg! Hajj meg! Köszönöm. Mivel most bárányt nem fogunk találni, ezzel most eszünk egyet. Ez most valamilyen bug-szerű tudsz. Ez bug lesz. Júj, hogy tudna be a házamba? Ügyes úgy gyerekek, ezzel is fogjuk valami. Jaj, igen, itt van egy fákja. De ez nem is az én házam. Jaj. Kijövünk este, és megkeressük a házamat. Sipi. Gyorsan. Ez a százam. Így úgy csináltam ezeket. Bocsi. Be van kapcsolva a chat? Hát nincs. Akkor meg kell várni. Izét. Reggelt. Ajjaj, fekete van. Addig mi elbarkácsolgatunk. Szedünk magunkhoz. Hát nem is tudom, mit csináljunk. Akkor most nyitok egy bányát a házam kellős közepén. Ezt a fákat leszettem onnan, mert nem árt a közelbe egy fákja, és akkor kezdjük is el a bányákat, mondjuk itt. Igen, itt. És akkor meg leütünk. No. Nem már földön, úgyhogy könnyű dolgunk lesz. Van. Én nem kérek! Bocs, de... Nem köszönöm. Most nem vagyok éhes. Nekem nem mondom sokalja. Akkor most szedem magunkhoz az csákányt. Fa csákányt. Nem akármilyen csákányt. Fa csákányt. Kéne még egy kis
fákja, de azt nem kell felezni. Izé nélkül. Szén nélkül. Talán bemegyek mások házába és kinyilvánok. Jaj, itt van a zombi. Kettő is. Jó, ezt hogy jutottak falon keresztül? Ajha. Az ajtót. Ezek nyomotja meg olyan őket. Könnyű módszer. Halljatok meg ki fenevadak. Jó, megöltem őket. Körbenézünk. Te meg akarsz halni? Fuck ja. Nincs innen jön az umbés bukom is. Nem jön. Akkor ezt légy az adóztatok be. Köszönöm. Jó. Oké. Jó, bűsös világítunk. Megfordítsuk fel a bányászást. Na, találtunk szenet. Az jó, mert akkor talán több fákjám lesz. Jó. Bányászunk. Bányászunk szenet. Mert az igaz kell nekünk. Sok mindent így se kell. Leegyön a pártjáról, meg égetésről. Ilyen. Bajaszod egy kicsit. Jobban ezt a magamnak színet. Még van 1, 2, 3, 4 szín. Hát a többi is rejlik mögötte. Ezeket kitögetjük. Ezt még nem ütöttem ki, nem így kell. Jó. Még van 2 szín. Jó. Tökéletes. Akkor most szedünk magunkhoz. Most kimegyünk a barkácsasztalhoz, és kraftolunk fákját. De szerintem ahhoz nem muszáj a barkácsasztalhoz menni. Van 8 fákjám. Hát legalább van fákjám. Itt is van még egy. De sok szín. És lejön a bányámba a villager, ez menő és kitűnő mennyiségű férfiaknak való, mi mondjuk nekem. Neked soha. A villagerek. Jó. Világítunk egyet. Akkor menjünk lejjebb. Ezeket megnyomjuk. Jó. Akkor bányászunk tovább lefele. Bányászunk megint. Egy fákonnal nem lesz jó. Most megyünk lefele a bányámba. Bányászunk lefele. Jó, hallom, hogy az, amíg dörömbölik az ajtót. Dörömbölik az ajtót. El kell intéznem őket. Mert tényleg betörik az ajtót. Jaj. Ígyunk. Még verik? Hát, nem, elmentek. Jó.
go back a bányába. Vagyis go vissza a bányába. Bányászunk. Arra vagyok kíváncsi, hogy vajon mikor lesz. Várjatok. Reggel. Mert a reggel minket érdekel. És még van 21 darab szemem. Ami nagyon pici. Reggeledik. Király. Akkor meg egy picit kivilágítjuk ezt a helyet. Ide viszont visszamenni a helyre. Majd nézd, ezt kinyitni az ajtót, mert itt van ez a paradék. És villager, és valószínű. Ajjál már meg! Köszönöm. Ott van bent egy zombi. Nem zombi. Zombi valószínűleg. El is kutatják kell nem menni. Nem baj, akkor elhagyom. Jaj! Juhú! Felgyújtották! Juhú! Új, de jó nekem! Úgy, el is virulok. Júj! Jaj, ezek mikor jönnek? Tudás! Ezek még jönnek? Hát, meghaltak. Gondolom, be nem követnek. Gondolom, hogy meghaltak. Én nem gyűjteni 11 búzát, és akkor lehet egy emeraldunk. És még meg kell keresni ezt a falusit, aki ezt ajánlja nekünk. De először is búzának kell lennie. Ez ki van? Nem is. Ígérve. Jó. Akkor jövünk erre. Jaj. Hát retek az jó sok van, de most nekünk nem retek kell, hanem Egyébként azt nem írtam már Minecraftban, hogy a emeraldnak mi értelme van. Azért, mert értékes, vagy mi? Nem értem. Én nem értem emberek szokásos nyelvükön. Hú, értétek egyetlen egy darab búza kell, és talán... Ja, most edzek én egy búzát. Innen. Nem, ez nincs ki. Ez! És... Oké, megvan 21, már csak azt a villager-t kell megkeresni. Bárány! Ah, mindenben később. Te vagy ez? Aha, igen, ő az. Köszi. És akkor szóval van egy emeraldod, nem? Igen. De akkor van egy, aki meg egy emeraldért ad valamit. Idegbajt kapott, hogy ennyire környezik? Ja, nem, csak vele üzleteltem, úgyhogy... Igen, vele üzleteltem. Ő volt az. Na, hát köszönöm meg ezt a videót, hogyha tetszett, lájkold, iratkozz fel, ennek a csatornának lesz, ennek a sorozatnak lesz második része is. Köszönöm, megnézted, én Csont voltam, sziasztok!